Vodnézők! Hát szevasztok, kedves vodnézők! Indul az LMV 2 végigjátszás. Valószínűleg a vodnézők képben vannak a sztorival. Úgyhogy... Most tudjátok, most mindenki így néz, hogy mi van? Jani, miről beszélsz? Úgyhogy megnézzük, hogy mizu van. Na kezdjük! Kezdjük el a gémet, nézzük meg, hogy mi újság van. Aztán kiderül, ami derül. Igen, most nincs itt a chat még, de majd azt is be fogom pótolni. Lesz chat itt, ugyanúgy, mint a Twitchen. Csak egy dolgot át kell állítsak még. De nagyon szépen köszi egyébként a stream elejé támogatásokat mindenkinek. Dávid, Soklokszú, Csonka Gábor, Smucilimu, Almost ZP, Zsolcsák, Viktor Asztalos, Végabrus, Bagyi, Márk, Bazsi, Cseri, László, Kalina, Jégmosoly, Urbán Norbert, Hanna Oroszi, Márk Szabó, Markovics Donát, Csaba Bultusics, Medvedisznó ember, Hiro, Utomi, nagyon köszi a tier 2-est, Utomi, Balázs Gubek, Norbi és Vilmos Vadas, nagyon szépen köszi. Na, srácok, ezt a játékot ígértem nektek az LMV-k első végigjátszásánál, hogy váltani fogok. Kontrollerrel fogok játszani, csak mondom. Már csak azért is, mert mondtátok egy páran, hogy amúgy jó lett volna, hogyha nem végig sprintelek. Mert hogy amúgy jól néz ki a game. És teljesen jogos. Tehát, hogy tényleg. Úgyhogy most sétálni is tudunk, sprintelni is tudunk, kontrolleres gameplay várható. Úgyhogy én azt mondom nektek, hogy kezdjük is. Mint minden horrorjáték, ez is horrorjáték, bármennyire is fura, fontos felhívnom a figyelmet, hogy epilepsy warning van, úgyhogy vigyázzatok a villózó fényekre, és mindenféle ilyen dologra. Egy másodpercet adjatok még nekem, tényleg, csak egy pillanat, csak közben beállítok már egy dolgot, hogy... Így igaz, igen, közben nagyon jó zenék, vagy hangeffektek vannak itt mögöttem. Beállítjuk a szinkronizációt. Át is mentünk LMV-k módba, kész. Bum. Na, srácok, hát akkor kezdjük. Kezdjük, new game. Nem tudom, melyik oldalon lesz jó a facecam, azt majd megnézzük. De new game? Itt is vagyunk. Az LMV-k. Srácok, hogyha valaki megkezdő, hogy miért 1080p, majd magyarázzátok már el neki, léci. A lényeg az, hogy azért, mert így lehet 4K-s a VOD jelenleg. De egy-két hét is szerintem erre lesz megoldás. Back to the beginning. We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. Igen, ezért vagyunk itt. Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story. De elbaszott. In a horror story, there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. This story will eat us alive. This story is a monster. And monsters wear many faces. Oké, ez jól kezdődik. Üdvözlök újra itt mindenkit a LMV-k
be. Szóval, továbbra se tudjuk, hogy ki ő. Ez a csávó, akivel kijöttünk itt a vízpartról. Fogalmam még ki ő. De... aputest. Alapvetően aputest. Aputestnek mondanám, és kellőképpen szőrös. Valaki sugdol. Sugdolózol. Itt hangok. Amúgy szeretném felhívni a figyelmet arra, tudom, hogy most ez így a vodon, a streamen nem látszik, de annyira durván néz ki a game, hogy beszarok. A VOD... Szóval a VOD felvétel igen készül. És nem, az úriember nem Woodman. Ki tudunk sprintelni is. Köszi szépen játék. Bár amúgy a csávó, a sprint és a nem sprint között túl sok különbséget nem veszik észre. Oké. Létezik, hogy akkor... De most... Ezt gondolom, hogy Ellennek az egyik karaktere, akivel vagyunk. Na jó, futok most már, ez nem állapot. Ez micsoda? Itt valamilyen... ez valami... Na várjatok. Baszki, mi a fasz? Ez a fakú szekta. Kiszedték a szívét. Ezek ki? Fogalmazzunk úgy, hogy egy olyan felvezetése van a játéknak, amilyen az egész Alan Wake 1 volt, hogy így nem tudod ki ez, nem tudod miért ölték meg, de hirtelen van egy szekta, ami épp feláldozott egy embert, akinek kivágták a szívét, meg volt két karakter, akik futottak. Bam! Jó. És csörög a telefon. Hey kiddo, how are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought.
I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my god, Mom, it's not your fault people get all murdery. What happened? Just work stuff. Right. Well, Ő a nyomozó lenne? this episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No spoilers. I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. I love you both. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. Overwatch. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan? I will. Bye, kiddo. Cauldron Lake. Ott van Sam. Mr. Sam. Logan thinks you should try cheering up. Snarky kid. Wonder where she gets that from. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. Huh. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Mi vagyunk a bosszok. Okay. Ennyi. Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up. Szóval jöttünk nyomozni. Gyanítom, hogy akkor ezt a szektát követjük. Here we are. De hogy egy holttesthez jövünk. Lehet, hogy akkor pont a Time to get to work. aputestű csávó holttestéhez. Volt egy kis lagilag. A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. There's the car, so where's the deputy? Nagyon jó By kérdés. a bear? I'll check out that map. Aha. Get to the crime scene. Worth memorizing before we get swallowed up by the trees. Hát basszus, ez kibaszott jól néz ki, srácok. Tudom, hogy nektek a streamen nem néz ki olyan jól, de ez elképesztő jól néz ki ez a game. Pont amúgy ezért mondtam nektek még a stream elején, hogy ez egy ilyen bitrate gyilkos játék, mert valami elképesztő sok részlet van a képen, és minden egyes másodpercben, hogy megmozdítom így a kamerát, valószínűleg nektek egy ilyen paca lesz ott. Tehát, hogy ez a gond. Sajnos. De, még egyszer mondom, a VOD kurva jól fog kinézni, majd nézzétek vissza. Na nézzük. Itt van a map. Van map! Egyébként csak mondom. Idő volt. Itt vagyunk most a parkolóban. Rental cabins. Bonnie legged path. General store. Witch's hut. Tök király, hogy van map. Amúgy nem? Na. Hol vagy, mister? Hova lett a társunk? Ja, arra felmegy, jó. Hey, over here. Jövök már. Hey there. Agent Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Anderson? Ő a Saga főnök. Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my Igazügy. partner, Alex Casey. Alex Casey. Hát Sorry Alex about Casey that, volt a ma'am. főszereplője I'm Deputy Mulligan. Ellen Végnek a Figured that, you know, könyvének. that, Federal agent's right here, Thornton. My partner, Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Hé? Here? What do you mean? Are they with you? Oh, shit! They didn't hear me, did they? Hát ez beszopta. Kurva. Were there any witnesses? Szeptaruk voltak? Couple out-of-towners. Egy I wonder pár. what they were doing sneaking around the woods at night. I mentioned the city folk.
Nagyon jó kérdés. Akkor ők, ez az volt, akit azok voltak, akit észrevett a szekta? But don't worry. Valószínű, Sheriff nem? Breaker took him back to town a while ago. I want to see the body. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Mulligan, tell him I'm here waiting. I'll show him around. They got it, Thornton. Jó van, jövök már. Akkor menjünk. Keressük a Before we get to the hullát. crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clues clearly. Van ilyen caseboard? Figyeljed! Caseboard. The Mind Place. My version of Az the Mind Palace. agyunkban van. To sift through clues and work the case. Building the Mind Place again for each case. Using each field office as a model in my head. The Oké. facts are on the board. Ez is valami elképesztő jól néz ki. Caseboard. Everything we know about the previous murders. Worth taking another look. Tehát eddig ezek a gyilkosságok voltak. Várjátok, mi? Ja, igen. Victims. Ott van 3 áldozat. Percy Wolf. Store owner. Wendy Davis, Ted Lane. Bruising on... Aha. És akkor itt van, hogy hogyan haltak meg. Ezek undorító képek egyébként, ezt hozzá kell tegyem. Hagyjál már békén! Na, most már végre tudunk szabadon. Szóval ők az áldozatok. Heart missing, nézzétek! Kicsit különbözőképpen ölték meg őket. Mindegyik áldozat fel van fújódva, mint hogyha vízi hullák lennének. De miért? Oda dobják be őket mindig. Killer profile. Post-mortem tattooing. Tehát akkor haláluk után tetoválják őket. És mindig kiszedik a szívüket. Oksa. Így visszamegyünk akkor. I see you're already hard at work, Anderson. Hát az agyunkba Close to dolgozunk. cracking it? We're just getting started. Let's head down the hill to the crime scene. Hát szép. Szép ez a... Gives me a headache. There's too much sky. Kibaszott természet. Várjatok. Termosz? Vagy valami nincs? Valami gyűjthető dolog? Hát kizárt dolog, hogy nincs. Hát ne Hey, basz... Casey, you putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. You've cracked cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are you thinking of Hagyjuk retiring? már! You know what happens to cops who say this is their last case. Real funny, Anderson. Hát a termosz Stairs are keres. out. You okay to jump down? I'm not that old. Pillanatra megállok, srácok. Csak 2 dolog, amit el akarok mondani. Az egyik, hogy akik a minőségre panaszkodnak, tudom, hogy most ez így furcsa, meg minden, meg főleg, hogy arról beszéltünk reggel, hogy itt minőségibb streamelni. Még mindig magasabb bitréten streamelek, mint a Twitch-en. Tehát, hogyha a Twitch-en néznétek ezt a streamet, akkor még szarabbul néz neki. Ezt mondom nektek, sajnos ilyen ez a játék. Mert gyönyörű, szép a játék, nagyon részletes, és szétesik a kép. A Twitch-en is szétesik. Sokkal jobban szétesik, mint itt egyébként. Úgyhogy tényleg sajnálom, ez ilyen. Sajnálom. A stream élmény az ilyen, még egyszer mondom, csekkoljátok majd holnap a vodot. És akkor rájöttök, hogy mizu van.
Nagyon szépen köszi a támogatásokat mindenkinek egyébként közben. Pitykes, Putyi, Dávid Kertész, Vanessa, Jébarez, Gamer Jani, köszi szépen. Ardi köszi a tier 2-t. Dorina, Dunajszki István, Esanna, Krisztián, László, Brenda Bicskei, Vilmos Vadas. Még egyszer köszi nektek, srácok. Köszi szépen. És kösz a megértést mindenkinek. Ne haragudjatok. Nem egyszerű így összehozni a dolgokat. Mirror Peak. Véletlen lenne, hogy... Ja, nem Twin Peak. The mighty mountain in the distance is no other than Mirror Peak. Hát ez csodálatos. Amúgy nagyon szép az a hegy. Azt mondom. Jövök, nyugi, jövök. Jövök, Alex. Not a bad place to get murdered. If getting back to nature is your thing. Elkezdett esni az eső? Damn. Azt a Should have kurva. brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they did, next coffee's on me. Köszi szépen, Jébarez. Még ez az egy szerencse van. Itt vagyunk. Itt van a hulla? Itt a convenience store? Deputy Thornton, I take it. Itt vagyunk, Thornton. Thornton. Ready to get this case solved. Now the body's behind the Ez store. mekkora egy paraszt ez a csávó amúgy. Gyere, bemutatom! Tesó, itt a hulla! So, FBI, huh? Úristen, ez tipikus. So cool. Hunting down psycho serial killers and shootouts with the mob. You forgot the UFO cover-ups. What? Those are real? You guys hiring? He's joking. Let's just see this body, shall we? Ott van. De hát ez nem fel van fújódva ez a csávó, hanem... Ó, hogy itt pucin van ott a... Now, this is the scene of the crime. Aha. We found him on the table. Now, he didn't touch nothing, you know, procedures and stuff. Thanks, Deputy. No tarp. You owe me a coffee. Okay, let's start by examining our guest of honor. Does Oké. this fit the MO of the previous murders? Egyértelmű. Hát ott van... Body is positioned on the table. Ritualistic. Ez biztos, hogy az. Caseboard. Postmortem, tehát még nem. Allows Saga to see active clues. The key image can be selected with A and placed on the caseboard. Hogy mi? Igen. Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? Biztos, hogy nem. Egyértelműen van hasonlóság, mert ezt a csávót is rohadtul felszabdalták. Úgy látszik, hogy ennek a Mindplace-nek nagyon nagy szerepe van, mert nagyon össze... Ott a szív, a kivágott szív, az elég The clue. killer left the heart right next to the body. És ez, Inside stab wound. Chest cut open. Heart removed. ilyen volt már, ugye azt láttuk is. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. Van más dolog, ami... Más nem látunk. Caseboard.
Na és akkor itt... hát ez az, ami összekapcsolja szerintem a többi üggyel. This is consistent with previous killings. Így igaz. Ez viszont nem. Heart found near victim's body. Nem találták meg a szívet az előző nyomoknál, ugye? Jól emlékszem? Hogy ilyen nem volt. Tehát ez kb. Ez ennyi. Jó. Most ezt ki kéne válasszam, hogy ez... Ja, hogy ez mind közös? Akkor csak én voltam ekkora balfasz? De ez nem az. Halló? Nah. Nem, ez ennyi. Newly discovered clues can be placed onto open questions. The bruising indicates victim was alive when restrained. Matches other cases. Ja, hogy más esetekben is életben volt az áldozat, mikor megkötözték. Na jó, hát akkor ez... Köszi szépen. De na most várj, akkor... Ezt csak most oda kéne rakjam? Heart removed from chest, strapped by the Köszi wrist. szépen, piszok. Ki is bannoltad amúgy. But this time the heart and the straps were left behind. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. Ez már a 4. ilyen gyilkosság. Ki lehet ez? A kérdés, meg ki a gyilkos? Aha. Sajnos nincs magyarítás a játékhoz, amúgy fasza lett volna, hogyha lent volna, de nincs. Learn more about the victim, learn more about the killer. Jó. Köszi szépen. Who is our victim? Igen. Who killed him? Need to find more clues. Large amount of blood on the table. Nagyon sok. The victim died here. Multiple people were here. Multiple killers? Többen is itt voltak, több gyilkos van. Ez biztos. Itt sörök? Buliztak valakik? Azt nézd meg. Ez mi? Someone left in a hurry. Tripod. Knocked the tripod over. Fel akarták Was it for a venni? camera? Fel akarták venni, ahogy Someone was feláldozzák? drinking beer. They spent time here. Waiting. Aha, tehát vártak itt, mert hogy ugye sörök vannak itt. Esetleg van bármi más? Most így hirtelen nem látom. 3, 4. Szerintem ez ennyi. Vissza kell menjünk a izébe, Mind Place-be. Tudom, hogy vannak németesek közületek. Hát, szívás. A killer, hát Isten igazából a killer az, ahova tehát ezt ide kell rakni, hogy többen voltak. És... hát ezt nem tudom miben segít nekünk. Ez az áldozatnak a vére. Think. Gondolkozz, jó. Footprints indicating multiple killers. Quite the party. Oké. Meg lehet az AI fordítás hamarabb lesz. Egyébként lehet, hogy az AI fordítás már napok, tehát 1-2 napon belül meg lesz. Az lehet. Nem tudom. Jó. Valamit még kihagytunk el. Any idea who the victim is? Aha, ez jó. Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about 13 years ago. I haven't heard a word about him since. Micsoda? Ez Nightingale, srácok. Az FBI-os az első részből. Hát menjetek már a picsába! Hát mi a fene ez?
Hogy? Jaj, igen, mert ő... Várjál! Mert ő ugye... Ő nem halt meg. Csak úgy eltűnt, a sötétség elnyelte. És ez ő az, bassza Until meg. now. Nightingale. Robert Nightingale? Igen. Yes, you probably knew him. Ő Brothers az. in arms. Oh, and sisters. Ő az, aki ránk lőtt. Jó, akkor megvan, hogy ki ő. Nightingale. 13 évvel ezelőtt járták őt utoljára. Akkor 13 évet kellett várni a folytatásra most már. Gyanús. Megsérült, majd eltűnt, pontosan. Hát elrepült. Isten igazából talán a izébe láttuk utoljára, nem? Amikor börtönbe zárták Ellent, és oda jött be hozzánk, és akkor úgy felkapott egy lapot, és elkezdte olvasni, aztán rájött, hogy már olvasta ezt. Vagyis, hogy tudja, hogy mi fog történni, és hirtelen kirepült. Ja, valami ilyesmi. Jó. So you knew our victim. I didn't recognize him in his current state. But yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases Alex is together. ismeri. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. Szóval kirúgták. Wild ideas in his Rohadtul kirúgták. Azért volt egy so he fell pöcs. off the map. Guess he ended up here, I bet there's more to that story. but no happy ending. Nightingale went missing 13 years ago, 2010. The same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. Hát beszarok. I think that's everything. For now, at least. Mm-hmm. Anything clicking Not yet? sure. Need to think about it. Tehát akkor azt megtudtuk, hogy... De kirúgta őt az FBI, szerintem akkor azért volt annyira berágva. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. Ez egyértelmű, hogy ez nem egy spontán gyilkosság volt, mert ott van a sör. Tehát az bizonyítja, hogy ők itt jól el voltak. A tripod is egy bizonyíték. Hogy ne lenne? Elégesítse már. Tehát előre bekészítették. Passing the time with equipment ready. They were waiting for him. Vártak rá, But why Nightingale? de miért pont He's been Nightingale? missing for 13 years. Why here? Why now? Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. És ez hogy? Létre kell hozzunk egy profilt? Nightingale. Missing. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. 13 éve. How did he end up here? És ezt megtudjuk. That's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. És tényleg, abból másztunk ki. Nightingale was chosen as the victim. Why? Flip the switch. It goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something.
lehet, hogy azért ölték meg, amúgy, most azon agyalok, hogy lehet, hogy azért ölték meg, mert benne van a... Vagy belemászott úgymond ez a sötét cucc. Na nem tudom. Most csak gondolkozom amúgy, de nem tudom miért. Hol volt 13 évig? Miért pont most mászott ki a tóból? Igen, ezek jó kérdések mind. Tovább kell? Nem tudunk többet. Nem, ez ennyi. The lake is connected to Nightingale somehow. El kell menjünk akkor a tóhoz. Let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. This way, right? Right. Okay, well, I'll just wait here. Nyugodtan. Várjál csak nyugodtan. Hatalmas ez a game. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Ez amúgy full Jani Holmes. Probably looking for shelter. Safety. Egyébként srácok, csak mondanám, hogy jó néhány imótot áthoztam a Twitchről a mai nap folyamán. Úgyhogy bővül a lista. Innen is köszi tényleg azoknak, akik TGT-k lesztek, bodiánok, mert miattuk tudtam. Úgyhogy itt a Jani Holmes-os imót is, igen. Ez egyértelmű, hát ez full Sherlock. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. That seems pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Lots of questions. Lots of answers for us to find. I didn't know trees got that big. Gives me the creeps. Ez jó nagy fa, You need amúgy to get tényleg. out more. It is kind of creepy though. Itt van a lábnyom. És egy lap. There's a piece of paper on the ground. Na jó, de... Tracks. Barefoot. Nightingales? Nightingale lábnyoma? They come out De from under the fekete. boulder. Makes no sense. The victims was one of their own. Robert Nightingale. Gone missing. Ez egy... ott van Ellennek az... Látjátok? Megírta a sztorit. And there was the page, this page, the first page that they had found, not the last. The first step down into terrifying depths. Felt like a message was a message. Reading these words, someone knew they were here. What they were doing. De ezt miért nem tudjuk fölvenni? Ez Ellennek az írás, ez biztos. Most már végre feltudtuk. A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Lines scratched out and edits added with a pen. Like a manuscript. Page of a story. Killer left a message. It's for us. The text is about us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading the words. These words felt like a message. Felt like a message. Someone knew they were here, someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept, even if they knew it would end up hurting them? Someone's been watching us. Playing a sick game with us. You were right. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this De page, honnan jött? or the killers left it for us.
A profilózóhoz kell This jöjjünk. mug always cheers me up. Not the hearse. The page. We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. I must find out what. Ez jó. Várjatok, valami még van. A caseboardhoz kell menjünk. De mit látunk itt? Ja, hogy ezt itt látjuk a aha. Az, mi is ez? Even if they knew it would end up hurting them. Leading them on an investigation. How could they not accept? Jó, lelkesedtünk itt a sztoriért. De még valami van. A caseboardon. Ja, ezeket? Fú. Ez ide tartozik. Ezeket is ide kell rakjuk. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. A tóból jött elő, de nem, nincs semmi értelme ennek az egésznek. Hát fasza. Tetszik amúgy ez a Mind Place, nektek tetszik? Nekem bejön amúgy ez, egy kicsit ilyen Sherlock Holmes, most talán Sherlock Holmes játékokban voltak, tudjátok, ilyen nagyon baszó, ilyen össze kellett rakni, hogy pontosan mi történt. Nagyon adja. Szűcs Jeff Balázs, köszi szépen a szupercsetet, Krisztián József Konc, András Gyetkó, Veres Huni, Gergely Orosz, Ardi, nagyon köszi srácok a támogatásokat itt ma este. Még egyszer elnézést srácok, ezt most maradjunk annyiban, hogy most idéglenesen így van a stream, ahogy van. Tudom, hogy nem a legszebb. Igyekszem majd javítani rajta idővel, jobb lesz, higgyétek el nekem. Türelem. Még egyszer mondom, aki esetleg most jött, a VOD az továbbra is 4K-s lesz, és rohadt jól fog kinézni. Na jó, mehetünk akkor. Valahogy a tóhoz kéne lemenjünk, nem? Vagy hogy megkeressük, hogy most amúgy... Merre van a tó? Szia, I. Levi, kikre akkor se fogok átmenni, ha nagyon sok pénzt fizetnek. Nagyon mondjuk attól függ mennyit. De szerintem nincs olyan összeg. Ott valami balra. Na hát ezt mondjuk már most kicsit késő szerintem. Mindegy. Erre van amúgy a tó. Most hova jövünk? Ja, most visszajöttünk. Tök vakon vagyok. Hey, Casey. What's the forest's favorite shape? Please, Anderson. Just one case without the A triangle. I don't get it. Yes, you do. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Miért kell ilyen szóvicceket nyomni? Just like I said. Na figyelj ide, throw. Ja, most visszajöttünk csak így poénból. De mit szeretnénk csinálni most itt? Valamit nem vágok. De valami? Ez egy favic volt, igen. Azt nem tudom, hogy... Hát de nem jó, nem? De miért jöttünk ide vissza? Nem értem. Most mi a feladat? Figure out what happened. Na jó, az mi amúgy? Logan's charm. Increases maximum health.
Mi ez, valami RPG? Van bennünk egy ilyen izé? Van egy ilyen nyakláncunk? I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. A tóhoz kellene menjünk, pontosan így van. De az se rossz ötlet, amit ti mondtok, hogy menjek nézzek be a házba. Amúgy ez egy jó ötlet. Még oda be se néztünk, nézzünk be. Köszönöm szépen, ZM. Hát, ha be lehetne nézni. Roger. Hát, op. Locked. They really don't want people coming in here. Zárva van. Szerintem erre is zárva lesz. Lefelé van a tó. Ja, arra fele kell menjünk, az biztos. Arra megyek a tó felé. I think I saw something. It'll only take a minute. I'll wait here. Na várjatok egy kicsit. Nem ezt akartam. Ezt akartam. Szóval most itt... De várjatok, most itt vagyunk. Hát... A tó az itt van. De honnan jött volna fel? Itt jött ki. A csávó. Amúgy, ja. Itt van a fa. Itt elállja a fa az utat. Ja. Mindplace-t nézem meg. Jó. Hát valamit elfelejtettünk, simán. Benne van. Itt egy új nyom. Nem ide jön? No. Ja, ide. Aha. Ide kell. Ja, hogy ide kell. Na jó, szokatlan még ez a rendszer. Aha. Jó. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Most kell megnézni a testet. Jó. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Jaj, Let's tell the bocs. deputies to get the body to the Én town is morgue. forogtam itt. Okay. Elrejtettek valamit a testébe, de... Good to see you still in one piece, Anderson. Forest can be a dangerous place. Amúgy... Nem ezt a szöveget mondták az LMV 1-be is. Az első ilyen izé. Hello? Hogy kell... Ja, vele kell beszélni. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Deer Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. A shortcut key. Thanks. Let's get the car, drive to Bright Falls, and talk to these witnesses, the bookers. At the diner, right? Beszélnünk kell akkor a tanúkkal. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Ez a shortcut, ide kell a kulcs. Seems like a nice town so far. Murders aside. Pretty woods. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff this gruesome. Nem szoktak hozzá ez a brutalitáshoz itt a helyi rendőrök, dehogy nem. Vágják, hogy mi van. Itt mi van itt? Véletlen lenne?
Mi ez? Mi ez? Is that a kid's lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox. Alex Casey hates Casey the endless movie. jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books, but he really hates the movies. Szóval ez a Casey nem az a Casey, mint akire én gondoltam amúgy. Csak egy véletlen egybeesés, hogy ugyanaz a nevük. Amúgy ez jó tudni. Nekem ez nem esett le. Kaptunk egy weapon upgrade. Manuscript fragments can be used upgrade weapons. Kettő ilyenünk van most. Hát ezt most köszönjük. Köszi szépen ezt a lehetőséget. De legalább ezt is tudjuk. Igen, egyértelműen az étkező fele megyünk, vagy oda megyünk. Hol a termosz, ugye? Végig azt kerestem én is. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. A tripod for a camera? Az volt. Record a snuff? Kibaszott tripodból. Maybe. And why take out his heart just to throw it away? To stuff in something for us to find. De akkor miért nem a hullát vizsgáljuk? Vagy azt majd a hullaházban tudjuk megvizsgálni jól? Lehet amúgy. I'll look around. See you in a bit. Take your time. Normális egyébként? Ilyenkor a játék miért mondja azt, hogy I will look around? Miért nem jön velünk el? Na jó, hát azt mondtuk, hogy a kocsihoz megyünk, de mindegy. De fura, hogy a... Na mindegy. Fú, az kell idő. Aha, itt csak egyenesen kell menjünk. Vagyis, hogy a baloldali út felé kell menjünk. Mi? Igen. Tudja, Alex tudja. Szevasztok, srácok, üdv mindenkinek a streamben. Here we are. Itt is Let's vagyunk. drive back to town and meet the sheriff at the diner. Hát menjünk. Bright Falls-ba megyünk. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly. Hello, hang. Damn Ez impressive. nekem is elment most a hang. With your technique, these hunches were moving fast. I Elcsúszott a wasn't hang. sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. Emlékeztek rá, hogy az LMV-k egybe is elcsúszott a hang? Volt egy ilyen hiba. Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. Jól néz ki ez a város, tetszik. De rohadt jól néz ki ez a város, jó Isten! Végre nem egy ilyen The sötét diner's just up erdő. the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. Most megkérdezem, hogy mi az a Oh Dear Diner jelmezbe az ember, de ez ilyen. Just how much coffee have you had today, Charlie? Don't know, don't care. How much have you had? Not enough. That's how much. Never enough coffee. Oh, that rich, bittersweet nectar. Get it in Coffee World. Ez kész! Get it now. Szegény csávó teljesen kész van. Itt volt a termosz? Hol? Ja, hogy az egész csávó egy termosz. Ja, igen. Charlene, are you as comfortable as I am? You don't think
the amount of hot caffeinated beverages you downed has anything to do with it? Na, az Oh Dear Dinerbe megyünk, mert ugye... Ott van Throth... Ő az amúgy? Throth? Nem, ez a sheriff, ez nem Throth. Let me guess. The FBI. Hé, őt vágjuk, ezt a színészt. A Quantum Break-es csávó, a sheriff. I got you both some coffee. Hát mit keres itt? Washington's finest. Sheriff Breaker. Nice to meet you, Sheriff. I'm set for coffee. You know I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Brinker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Your deputies said you had a couple of witnesses here. Itt vannak akkor a tanúk. Suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. Okay. We've looked through the case files you sent over, Sheriff. Have you had many people besides the known victims go missing? Sure. But it's slowed down ever since Cauldron Lake was fenced off. I'm gonna guess. Hát basszus, ez ugyanaz az étkező, ahol voltunk az LMV1-ben. The fence was built just after. Yeah. De állatul néz ki amúgy, basszus. Kurva jól néz ki. Hogy nézhet ki ez a játék ennyire jól? Itt ültek az öregek amúgy, és zenét kértek, hogyha emlékeztek. És ott abban a sarokban volt a nő, aki be volt fosva a sötéttől, és itt még mindig sötét van. Ők a búkörök? Excuse me. I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? That's us. I'm Tammy, and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So, are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Na jó, most nem akarnak nekünk nyilatkozni, már annyira stresszesek? So what did you see in the woods? Mit láttak? This naked dude came out of the lake. Kijött a tóból. He was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless valószínűleg valami drogos volt, azt mondják. Then we heard shooting. Lövöldözést hallottunk. Belefutottak ilyen őzmaszkba, voltak ilyen pszichopaták. Hát lehet, hogy az. Sátánista szekta. El tudtak menekülni és hívták a rendőrséget. De akkor konkrétan elkapták, ugye láttuk is, hogy pont elcsípték az áldozatot. Vagyis ugye amikor felvágják az embert. What makes you say it was a cult? the masks and knives aren't enough. A maszk és a kés nem elég, hogy azt higgyük, hogy szekta. Cult of the Tree. Tényleg ezt mondták. Cult of the tree. Oh, and then we found out. Mi? The whole thing was terrifying. Miért nem mondta, hogy mit találnak még? Direkt nem árulta el. What were you doing at Cauldron Lake last night? És mit csináltak? Író vagyok. We're here from New York, doing some research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here. He's down at the lake, getting some details. Alan Wake-ról ír könyvet? Aki eltűnt. Aha, jó, ezt jó tudni. Azt hiszem most a caseboardon vannak újabb bizonyítékaink. Ide kéne. De most ez mi? Bookers describe multiple attackers wearing deer masks, chanting and tearing into the guy with knives. Hát ez nem ide jön. Ez nem is ide jön. Ez ide jön ehhez a killer. Talán a killerökhöz?
Nem is tudom. Talán. De itt még nem veszi elő. Akkor nem ide jön. A profilozóba van. Aha. The cult of the tree. What aren't the bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree back, Tammy. Finders keepers, Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. Azt találta meg, mert ugye ezt nem mondta végig a mondatot a srác. Talált egy nyakláncot. Az egyik szektatagnak a nyakláncát. The bookers were at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with a murder. They were telling the truth. Amúgy ez fura, hogy innen megtudta. Honnan tudta, hogy mire gondol a srác? Most tudunk velük beszélni? So you found something there, right? Aha. A necklace these cultists may have dropped. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Mert mit akart vele csinálni a nő? Mit akart vele csinálni? Thanks. Eladni, vagy mi? Proved to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even... Ez Rose? Oh God. Saga Anderson. As I live and breathe. Na álljon meg a menet. Ez létezik, hogy ugyanaz a Rose? Hát Rose volt az, aki Ellennel találkozott. És Szagának is ugyanannyira örül, mint Ellennek. Honnan ismeri? Na mindegy. Most kiderül. I thought we'd never see you back here after that awful thing happened to your baby girl. Mi történt a gyerekünkkel? I'm sorry. Ki a fene vagy Who te? are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Megfulladt. Your daughter. A lánya. That's so weird. You don't remember. Fura, hogy nem How do emlékszik. you know I have a daughter? Honnan tudja, hogy van lányom? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Ajaj. Happens on TV all the time. No. Ajaj. You're mistaking me for someone else. Rose próbál minket be... Nézzétek meg, már megyünk le. Megyünk a nyúlüregbe. Egyre jobban, srácok. Már azt mondja nekünk Rose, hogy amúgy meghalt a lányunk, és elnyomjuk az emlékeinket. De hát telefonáltunk vele, miközben jöttünk ide. Hát ez az. Azért mondom, hogy... Hogy mi?